A tölgyfa. A tölgyfa a rét szélén állt egyedül. Túl rajta rejtelmes vízmosás, melyet befutott a földi szeder és iszalag. A földi szeder a partokat takarta, míg az iszalag a nyár és kökénybokrokat hálózta be, rejtve fészkeket és egyes 8-10 éves csemetéket, akik száraz iszalagot szívtak cigaretta helyett a sötét sátorban. A vízmosás agyagos partoldalán kis üregek voltak, ahol az élelmet és italokat tartogattuk, amikor már legeltetni lehetett, főleg pedig tüzet rakni, amelynek füstjéből és lobogásából ősi szabadságtüze csapott meg bennünket. A hazai szalonnának itt jött meg igazán az íze, és a nyárson sült kukorica édesebb volt, mint a cukros mogyoró, pedig annyi kormot ettünk meg vele, amennyi az emberevők gyomrába lehetett egy kéményseprő elfogyasztása után. Csodálatos hely volt az öreg tölgyfa környéke. Télen titokzatos nyomok vezettek el alatta, tavasszal ott nyílt ki az első ibolya, nyáron édes, illatos meleg hentergett a vízmosásban, és ősszel a tölgy töredezett csonkjain pihentek meg az előkelő vándorok, sasok és solymok átutazóban. Szerettem az öreg fát, néha, ha egyedül voltam vele, megsimogattam. Átfogni 5 ember is alig tudta volna, és csak Berta Jancsi mondta, hogy ő egyszer megmászta, amire nem is válaszoltunk, mert Jancsi hazudós volt. Télen, amikor a szél vonítva hordta a havat az utakon, és a falut hófúvásuk ágyazták körül, sokszor álmodtam a tölgyfával. Elképzeltem, hogy recsegve viaskodik a széllel, megrázva fejét, mint egy bozontos óriás, és mindig győztes marad, mert nélküle üres lett volna a réti világ, és kihez mentem volna én tavasszal első tavaszi látogatásra, amikor a rengő levegő melegen nyalja a zsendülő füvet, és a fa alatt kinyitotta már csillagszemét az ibolya. Ilyenkor hátam durva kérgének támasztottam, és jó volt egyedül lenni az óriással, aki végeredményében a barátom volt. Egyik tavaszon aztán furcsa dolog történt. Már messziről láttam, hogy valaki ott van a fám alatt, ott ül a helyemen, idehajol, odahajol, szedi az ibolyámat. Na megállj! Lány volt az illető, hiszen piros réklie szemtelenül világított a tavasz lágy színei között. Tehát haragom gátlás nélkül burjánozhatott, ami feltétlenül mérsékeltebb lett volna, ha például Berta Jancsi lopja virágaimat. Ez a barátom ugyanis nem csak hazudós, de verekedős is volt. Természetesen nem siettem, hiszen ellenségem nem futhatott, de úgy látszik nem is akart. Én pedig úgy mentem feléje, mintha csak éppen arra járnék, és jelentéktelen szoknyás személyét még észre sem vettem volna. Aztán megálltam előtte, és csípőre tettem kezem, ami szerintem férfias és előkelő mozdulat volt. Mit csinálsz itt? A kislány rám nézett. Nem látod? Ez a mi fánk, dobbantottam, és ami alatta van, az is a miénk. A virág is. Minden. Kösd össze azt az ibolyát, és add ide. Ilona, akivel mellesleg egy osztályba jártam, szeliden megingatta kiskontját. Nem adom. Elkaptam csuklóját, olyan vékony volt, mint a veréb lába, jól megszorítottam. A maszatos kis tenyér kinyílt. A kék virágok lehullottak a földre. Ilona meg sem mozdult, csak lehajtotta fejét. Arcát tenyerébe borította, és pihés tarkóján ragyogni kezdett a tavaszi nap. De a világ elködösödött előttem, és a szívemben ősz lett egyszerre. Az öreg tölgy ágai közt sziszegni kezdett a tavalyi száraz levél. Mohás, szép oldalán valami ronda hernyó mászott. Mögöttem elhallgatott a réti pacsirtaszó, és előttem sírt az a kis piros rékli hangtalanul, mint maga a bánat. Még fogtam a kezét, de ez a fogás olyan volt már, mint a bárson. Ne sírj, dadogtam, hiszen csak tréfáltam. Vidd el a virágokat, majd összeszedem. Nem kell, suttogta, és most elmegyek. Felállt, lesimította kötényét, és könnyben úszó szemével a földet nézte. Elmegyek, mondta, de nem indult.
Mondtam, hogy tréfáltam. Legalább addig várja, míg összeszedem az ibolyáidat. Van szép madzagom is, piros, azzal kötjük össze. Köténye sarkát sodorgatta. Vállára tettem a kezem, és kicsit elmosolyodtunk. Itt a madzag, de üljünk le már. Ilona kötözte a kis csokrot. A vén tölgy koronája zsongott, mint a távoli muzsikaszó, és a szívemben benne volt az egész tavaszi világ. Aztán csak ültünk. A kislány játszadozott a csokorral, aztán félénken kezembe tette. Neked adom,